Sziasztok! Ez a RetroTech Hungary YouTube csatornája. Tudjátok, egy valamit nagyon hiányolok a YouTube-on található hifivel foglalkozó csatornákkal kapcsolatban, mégpedig azt, hogy semmilyen információt nem osztanak meg azzal kapcsolatban, hogy milyen módszerekkel tesztelik a különböző hifi komponenseket. Igazából talán csak 2-3 olyan YouTube csatornát találtam, amely bármilyen szinten is foglalkozik azzal, hogy milyen módszertant követnek akkor, amikor egy erősítőről, egy hangsugárzóról, vagy éppen egy DAC-ról készítenek egy tesztet. A magyar nyelvű tematikus csatornákon meg egyetlen egy videót sem találtam ezzel kapcsolatban, pedig kis hazánkban is nem egy YouTube csatorna foglalkozik hifi termékek tesztelésével és bemutatásával. Ebből az alaphelyzetből kiindulva úgy gondoltam, hogy megosztom veletek, hogy én hogyan tesztelek, vagy hasonlítok össze két terméket egymással, milyen módszertan alapján mondom azt valamiről, hogy szerintem jó, vagy éppen azt, hogy rossz. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy amit, vagy ahogy én csinálok, az hibátlan, és az értelmes vitának amúgy is mindig van helye, viszont kétségkívül van egy saját elképzelésem erről az egészről, amit természetesen a főcím után veletek is meg fogok osztani. Amiről a bevezetőben beszéltem, az persze nem csak a YouTube-os csatornákra igaz, hanem bármilyen hifivel foglalkozó médiumra, sőt még a hifivel kapcsolatos fórumokra is. Tudjátok, ez is olyan, mint a foci, hogy általában mindenki ért hozzá, és mindenki a saját szent meggyőződése szerint állít dolgokat. Én szeretném persze ezt ma elkerülni, ezért természetesen, ha úgy gondoljátok, hogy valami hülyeséget állítok, vagy gondolok bizonyos dolgokról, akkor nagyon szívesen meghallgatnám a véleményeteket a videó alatt, vagy akár a Discord szerveremen, amelynek a linkjét a csatorna névjegyében, vagy ennek a videónak a leírásában is megtalálhatjátok. Mindjárt az elején fel is tennék egy kérdést. Miért van az, hogy könnyebb hinnünk a saját meggyőződésünknek, akkor is, ha az csupán csak hipotéziseken alapul, és nem kézzelfogható tényeken? Nyilván nem szeretnék bonyolult pszichológiai okfejtésekbe bocsátkozni, meg hát nem is nagyon értek hozzá, de gyanítom, hogy az az egyik oka ennek, hogy egyszerűen ez így kényelmesebb. Ugye eléggé aktuális példa a gyógyszerkutatás, ahol komoly teszteléseken mennek keresztül a termékek, és hosszasan, és ami fontos, objektív módon vizsgálják egy termék hatékonyságát, mellékhatásait és a többi. Ez ugyebár tudomány, és ezt szerintem viszonylag széles körűen el is fogadják az emberek. Akkor miért olyan nehéz elfogadni azt a tényt, hogy a hifi is a világegyetem alapvető fizikai törvényein alapul, tehát annak, amit hallunk, vagy éppen nem hallunk, kell, hogy legyen tudományos magyarázata. Hadd hozzak erre is egy példát. Sok fórumban lehet arról olvasni, hogy a különböző internet szolgáltatókon keresztül streamelt zenék máshogy szólnak, arra lennék kíváncsi, hogy akik ezeket az állításokat megfogalmazták, azok vajon ténylegesen összehasonlították-e a két internetszolgáltató vagy a két hálózati eszköz közötti különbséget, mondjuk egy rendesen kivitelezett AB vagy ABX teszt keretein belül, vagy csak az a tény manipulálta a saját meggyőződésüket, hogy például technikai értelemben az optikai kábel az egy jobb és megbízhatóbb adatátviteli közeg, mondjuk a részkábelnél, vagy éppen az audiophile switch sokkal drágább egy hagyományosnál. Természetesen a hifi a hangról szól, amit a fülünkkel, vagy ha úgy tetszik, az agyunkkal hallunk.
Ezek a szerveink pedig meglehetősen szubjektív módon dekódolják a külvilág ingereit, ezért mindenképpen törekednünk kell arra, hogy inkább eldöntendő és ne kifejtős kérdéseket tegyünk fel akkor, amikor két dolgot összehasonlítunk. Vannak egyéb befolyásoló tényezők is. Mondok néhányat a teljesség igénye nélkül. Ha két termék közül az egyik sokkal drágább, mint a másik, akkor hajlamosak vagyunk a drágábbat jobbnak is gondolni. Azután, ha az egyik termék nyilvánvalóan hangosabban szól, mint a másik, akkor nagy eséllyel a hangosabbat fogjuk jobbnak is hallani, ha csak nincs valami nagyon nyilvánvaló különbség a kettő cucc között, mondjuk, hogy a hangosabb csúnyán és egyértelműen torzít, vagy ordítóan nagy lyuk van a frekvencia menetében. Aztán például hangsugárzóknál szokott előfordulni, hogy ha az látványosan kiemel a közép és magas frekvenciatartományban, akkor azt nyíltabbnak és részletgazdagabbnak gondoljuk az első felületes meghallgatásra. Ugyanúgy, ha látványosan felhúzza a mélytartományt, akkor pedig azt tökösebbnek, masszívabbnak gondoljuk. Persze, ha hosszasan hallgatunk egy ilyen trükkös hangfalat, akkor egy idő után kibújik a szög a zsákból, mert a mesterségesen kiemelt magas tartomány egy idő után nagyon fárasztó tud lenni a fülnek, és ugyancsak a mesterségesen megemelt mély tartomány pedig szinte minden esetben a mély hangok pontosságára, ha úgy tetszik, megfogottságára van káros hatással, és az ilyen hangfal a mély tartományból csak egy ilyen hömpölygő, búgó katyfaszt csinál, ami természetesen a középtartományra is rátelepedhet, és amelynek hatására pedig a hangszerek hangja is egybefolyik, és a térben azok nem tudnak szépen elkülönülni. Az AB tesztnek az a lényege, hogy két feltételezhetően eltérő dolgot egyenlő feltételek mellett, de kontrollált keretek között próbálunk meg összehasonlítani. Ideális esetben nem tudjuk, hogy melyik eszköz az A és melyik a B, hogy ez se befolyásolja a döntésünket. Vegyünk például mondjuk két erősítőt. Az első megoldandó probléma az, hogy biztosítsuk, hogy egyik erősítő felé sem lejt a pálya. Ehhez mindenképpen szükséges a hangerőegyeztetés, amelyet én a következőképpen szoktam elvégezni. Először is lejátszok egy a teszteléshez használt zeneszámot az ilyen célra fenntartott lejátszási listámról, és az első erősítőn beállítom azt a hangerőt, amelyen az összehasonlítást el szeretném végezni. Ne legyen dobhártya repesztően hangos, inkább csak a normál hallgatási hangerőt állítsuk be. Ezután egy 3 kHz-es színuszjelet játszok le úgy, hogy a hangerőpotit innentől már az első erősítőn nem bántom. Ezt a tesztjelet például Audacity-vel tudjuk legenerálni, és utána kiírni egy CD lemezre, vagy lejátszani egy USB-s dakon keresztül. Az összehasonlításhoz használt hangfal természetesen ilyenkor már rá van kötve a tesztrendszerre. Szóval gyorsan lemérem, hogy a tesztjel az adott hangerő beállítással mekkora váltófeszültséget generál az erősítő kimenetén, majd ezután a második erősítőn is lejátszom ugyanezt a tesztjelet, és a multiméter kijelzőjét figyelve beállítom ugyanezt a feszültségértéket a második erősítő hangerő potméterét tekergetve. Természetesen teljesen egyforma márkájú és minőségű és hosszúságú összekötő és hangfalkábeleket használok az egész teszt során, tápkábelekből meg általában a nyárit, hiszen arra vagyok kíváncsi, hogy mindenféle tuning nélkül mire képesek ezek a cuccok, ezért a felhasznált eszközök és kábelek jó minőségűek, de egyáltalán nem high-end kategóriájúak. Egyébként szerintem ezen a ponton nem is lenne sok értelme. A 3 kHz-es tesztjelet egyébként ne játszátok le túl sokáig 1.20-ban, és főleg a hangerőre figyeljetek, mert a hangszórókat felesleges igénybevételnek tehetitek ki. Egyébként a mért feszültségi értékek szempontjából nincsen fundamentális különbség aközött, hogy egy félvezetős erősítő terhelés nélkül mérünk le, vagy hogy az erősítő kimenetén mérjük a feszültséget, vagy éppen a hangsugárzók bemenetén, de én szeretem, ha a valóságnak megfelelő állapotban van lemérve a tesztelés alatt álló rendszer, tehát például rendes és valós terhelés alatt. Ha ezzel megvagyunk, akkor két dolgot kell még biztosítani. Az első, hogy ugyanazt a forrást kapja meg mindkét erősítő, a másik, hogy a két erősítő között szabadon és lehetőleg valós időben lehessen váltani.
Az azonos forrás biztosítását egy Y kábellel lehet megvalósítani, a két erősítő között pedig egy átkapcsolóval lehet valós időben váltani. Az erősítők közötti átkapcsolásra én az FX Audio PW6-os kapcsolóját használom, amely segítségével egy erősítővel két hangfal között tudunk váltogatni, vagy két erősítőt tudunk felváltva egy hangfalra átkapcsolni. Azért is kedvelem ezt az eszközt, mert távirányítható, ezért a hallgatási pozícióból lehet szabadon váltogatni vele a két erősítő vagy a két hangfal között. Erre a valós idejű váltásra azért is van szükség, mert az emberi agy úgynevezett rövidtávú auditoros emlékezete körülbelül 5 másodpercig képes, mondjuk úgy, hogy veszteségmentesen visszaidézni a hallottakat. Mivel több mint 5 másodpercig tart, amire átkábelezünk két erősítőt, ezért nyilvánvaló, hogy más módszerrel nem igazán tudunk pontos összehasonlítást végezni, vagy legalábbis annak az eredménye inkább szubjektív lesz. Ha két forrás eszközt kell összehasonlítanunk, akkor is szükséges lehet a hangerő egyeztetése. Ez az úgynevezett passzív előerősítőkkel lehetséges. Ezek az eszközök gyakorlatilag nem rendelkeznek semmilyen aktív elektronikával, szimplán néhány kapcsolóról, potméterről és ajzatokról van szó. Nekem 2 ilyen eszközöm is van. A GAO FV2 névre keresztelt passzív előerősítők ELPS potméterrel vannak szerelve, és rendelkeznek szimmetrikus és aszimmetrikus be- és kimenetekkel is, amelyek között szabadon lehet váltani, és azokat kombinálni is, tehát képes oda-vissza átalakítani a kétfajta bemenet között is, amennyiben ez szükséges. Itt is egy multiméter segítségével a feszültséget mérve egy 3 kHz-es és -1 dBFS jelszinten rendelkező színusz tesztjellel lehet az egységes hangerőt beállítani. Erre azért van szükség, mert bár a szabvány vonalbemenet maximális feszültsége 2 volt csúcstól csúcsig, de ezt a gyártók általában nem tartják be, így például találkoztam olyan DAC-kal, ami csak 1,8 voltot ad le, de például a Cambridge Audio Azure 651C CD lejátszom 2,2 voltot. Ahhoz, hogy valós időben tudjunk a források között váltani, szükség lesz egy forrásválasztó kapcsolóra is. Én erre a célra a Duke Audio VU2-es forrásválasztó kapcsolóját használom, ami ugyancsak távirányítható. Sajnos az általam kialakított szisztéma egyelőre nem alkalmas hangfalak összehasonlítására, hiszen ott már az eltérő érzékenység miatt is komplex probléma a hangerő egyeztetés, habár nem lehetetlen mondjuk egy mérő mikrofon használatával, viszont a valós idejű összehasonlításhoz be kell még szereznem 2 jó minőségű passzív hangerő potmétert, amelyeket közvetlenül az erősítő kimenetére lehet kapcsolni, és amelyek elbánnak a nagyobb teljesítménnyel is. Emellett felhallgatók tesztelésére a korábban ismertetett módszerek egyáltalán nem alkalmasak, hiszen azokat fizikailag kell cserélgetnünk a tesztelés során, tehát ott nekünk kell megoldani, hogy 5 másodpercen belül átszereljünk, lecseréljük a fejünkön a füleseket, és állítsunk a hangerőn, hogy az egyforma legyen. Ráadásul például az sem mindegy, hogy hogyan fekszenek fel a fülünk köré a fülpárnák. Szóval a fejhallgató tesztelés és összehasonlítás egy sokkal összetettebb probléma, amire egyelőre nincsen jó és következetes megoldásom. Ugye már beszéltem arról, hogy mi az az AB-teszt, most röviden nézzük meg, hogy mi az az ABX-teszt. A különbség az AB teszthez képest annyi, hogy itt akár ismerhetjük is, hogy melyik vizsgált eszköz az A és melyik a B, viszont az véletlenszerűen változik, hogy melyik tesztelt eszköz van éppen hozzárendelve az X-hez is. A feladat itt az, hogy kitaláljuk, hogy az adott tesztmenetben az A vagy a B egyezik-e meg az X-el. És ez ugye minden körben véletlenszerűen változik. Egy nagyon jó példa erre a digitalfeed.net ABX tesztje, amely során kideríthetjük azt, hogy a rendszerünk és a fülünk alkalmas-e arra, hogy megkülönböztessük a veszteségesen tömörített zenéket a veszteségmentesen tömörített zenéktől. Elárulom nektek, hogy az irodámban használt rendszeremen csúnyán elhasaltam ezen a teszten, és csak a nappalimban található szofisztikáltabb rendszeremen és vért izzadva tudtam ezt a tesztet teljesíteni.
Azt is csak úgy, hogy nem is igazán a zenére figyeltem, hanem a veszteséges tömörítés által okozott ismert anomáliákra, artifaktokra összpontosítottam, amelyeket egy kellő részletességgel rendelkező rendszeren egy gyakorottabb fül azért ki tud szúrni. Hát szóval igen, egy kicsit csaltam. Természetesen a végső verdikt egy komponens minőségéről csak úgy születhet meg, ha bekötjük azt egy rendszerbe és meghallgatjuk. Nekem nagyon sokat segítenek az általam korábban említett módszerek abban, hogy a nyilvánvaló különbségeket a két vizsgált eszköz között felfedezhessem, és hogy irányt mutasson, de az apró részleteket csak akkor tudjuk igazából kibontani, ha úgy használjuk ezeket az eszközöket, ahogyan azt normálisan is tennénk. Nyilván az átkapcsolók, a plusz kábelek és a csatlakozók rontanak a hatékonyságon, még ha ezek marginális különbségek is, viszont ahogy mondtam, minden vizsgált eszköz ugyanazon a pályán játszik, tehát a fundamentális különbségek feltérképezésére és arra, hogy minél több szubjektumot kivegyünk az elemzésből, abszolút alkalmasnak tartom ezt a megközelítést. De végső soron egy hangfalat, egy erősítőt vagy egy dakot nem ilyen körülmények között hallgatunk, tehát mindenképpen szükség van arra is, hogy a természetes közegükben hosszasan és részletesen elemezzük azokat. Ezt semmilyen okoskodással nem lehet sajnos megúszni, a lényeg az, hogy minél több legyen a végén a tényszerű és egyéni ízléstől független megállapítás, mert végső soron így tudnak majd nektek ezek a videók és blogok segíteni abba, hogy merre induljatok el. Az utolsó dolog, amiről még említést tennék, az az, hogy bármilyen komponens teszteléséhez olyan zenéket válaszunk, amelyek minden egyes hangját jól ismerjük. Legyen közötte minél több különféle zsáner és minél változatosabb minőségű felvétel, hiszen egy rendszernek az én véleményem szerint nem csak a kiváló minőségű felvételeket kell jól megszólaltatnia, hanem a szerényebb minőségű felvételeket is jó, ha a lehető legfájdalommentesebben képes interpretálni. Így az én playlistemen megtalálható a Kind of Blue Miles Davis-től, de helye van a Pantera Walk című számának is, ami például egy fájdalmasan rossz stúdiófelvétel. Aztán ott van még a listán a Daft Punk vagy a Clean Bandit néhány felvétele is. A lényeg az, hogy törekedjünk a változatosságra, hogy azzal kapcsolatban is képben legyünk, hogy mennyire rugalmas a tesztelt rendszerünk. A hifi hangjának egy olyan vizuális műfajba való átültetése, mint például ez a YouTube videó, igen nehéz feladat. Ezért tűnik úgy, hogy a legtöbb hifivel foglalkozó csatornán csak ezoterikus jelzőket puffogtatnak, olyanokat, mint például a feszes vagy megfogott basszus, a tágas színpadkép, az elkülönülő hangszerek vagy a részletes magas tartomány. Őszintén szóval lövésem sincsen, hogy hogyan lehetne ennél jobban egy füllel érzékelt élményt vagy érzést szavakba önteni. Én, ha lehetőségem nyílik rá, próbálok ezektől tartózkodni, amennyire csak lehet, és inkább megfoghatóbb érvekkel leírni a tapasztalataimat. Persze sokszor elkerülhetetlen, mint ahogyan az is, hogy a saját egyéni ízlésem ne befolyásolja a véleményemet. Minden esetre minden pillanatban arra törekszem, hogy a véleményem nagy része univerzálisan értelmezhető tényeken alapuljon, és ne kizárólag arra meglehetősen megbízhatatlan módszerre, ahogyan az emberi agy segít értelmezni a bennünket körülvevő világot az érzékszerveinken keresztül. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szervemen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon vagy PayPalon keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!